tudom, 15 éve vagyunk kollégák. Látok egy valamit, ami lehet, hogy tetszeni fog, de reméljük. Az is lehet, hogy nem. Nekünk tetszik. Ha nem tetszik, akkor én elmegyek. Lényeg az, hogy nem egy ilyen modern lány. Minden esetben fogad is összegetett ezt a csekélységet. Mit gondolsz, mi van? Hétköznapi használati Na. Összkerék meghajtású tibi csoki. Egyet tippel, mi lehet? Horgony, nem tudom. Horgonycsőről, nem tudom. Becsomálok nem tudom. Gondolkozz. Mecsét, nem tudom. Oké, nyisd ki. Kompat, nem tudom. Nyisd ki. Langyos, meleg. Azt a kurva van. Apukám. Mi az? Azt a kurva. Egész faluval mindent tudja csak használni. De meg ő sem. Lehet, hogy még Jó, ha esetleg át akarnál hajózni, hogy meg, hogyha lemerül a navé. Ha lemerül a navé. Szextán. Ja, meg, hogy egy ilyen neve is tetszett, így a hangon. Valami ilyen hangulat volna. Vedd ki nyugodtan, vedd ki. Hát mi is Mira rögni fog rajta. nem úgy kell fogni. Gyere már, segíts meg. Nem egyéb. Hol? Hogy? Így? De most itt... Célozd be a gurit. Jó, de mire jó? Egyébként azért Minden